A villanyszerelő fényes kalandjai. The bright adventures of the electrician. A villanyszerelő nem egyszerű szakember, hanem a sötétség természetes ellensége. An electrician is not a simple tradesman, but the natural enemy of darkness. Amikor mások csak nézik a villogólámpát aggódva, ő már tudja, hol bújt el a hiba. When others only stare at the blinking lamp with worry, he already knows where the fault is hiding. Ez különleges szuperképesség. That is a special superpower. A villanyszerelő humora legendás. The humor of the electrician is legendary. Ha azt mondod, csak egy kis probléma van, ő mosolyog. If you say there is only a small problem, he smiles. Aztán kinyitja a dobozt, és előkerül 3 régi vezeték, 2 titokzatos kötés, valamint egy megmagyarázhatatlan csavar. Then he opens the box, and 3 old wires, 2 mysterious connections, and 1 unexplainable screw appear. Ilyenkor a falmúltja megszólal. At such moments the past of the wall begins to speak. A villanyszerelő szerszámos táskája külön univerzum. The electrician's tool bag is a separate universe. Van benne fogó, csavarhúzó, műszer, szigetelőszalag, lámpa, és valami, amiről senki sem tudja pontosan, mire való, de biztosan fontos. Inside it there is pliers, screwdriver, meter, insulating tape, lamp, and something nobody knows exactly what it is for, but it is surely important. Ez szakmai varázslat. That is professional magic. A vezetékek világa elsőre kuszának tűnik. The world of wires seems chaotic at first. Piros, kék, barna, fekete, zöld-sárga. Red, blue, brown, black, green, yellow. Az átlagember csak színeket lát. The average person only sees colors. A villanyszerelő viszont egész regényt olvas belőlük. The electrician, however, reads a whole novel from them. A villanyszerelő türelme irigylésre méltó. The patience of the electrician is admirable. Kapcsolgatnak előtte 10-szer. People switch things 10 times in front of him. Elmondják, hogy tegnap még működött. They explain that yesterday it still worked. Hozzáteszik, hogy semmihez sem nyúltak. They add that they touched nothing. Majd kiderül, hogy valaki mindent átrendezett. Then it turns out that someone rearranged everything. Ez klasszikus történet. That is a classic story. A villanyszerelő bölcsessége egyszerű. The wisdom of the electrician is simple. Mielőtt bármit javítasz, kapcsold le az áramot. Before fixing anything, turn off the power. Ez nem csak szakmai tanács. This is not only professional advice. Az életben is hasznos néha megállni, lenyugodni, és csak utána hozzányúlni a problémához. In life it is also useful sometimes to stop, calm down, and only then touch the problem. A villanyszerelő motivációt is ad. An electrician also gives motivation. Megmutatja, hogy a káoszból lehet rendet csinálni. He shows that order can be made from chaos. A sötétből lehet fényt csinálni. Light can be made from darkness. A hibából lehet megoldást csinálni. A solution can be made from a fault. Ez szép életfilozófia. That is a beautiful life philosophy. A történelemben a villanyszerelők csendes hősök. In history, electricians are quiet heroes. Nélkülük sok helyen nem lenne világítás, működő gép, fűtés, internet, zene, kávéfőző, és ez utóbbi miatt komoly társadalmi gondok lennének. Without them in many places there would be no lighting, working machines, heating, internet, music, coffee maker, and because of the last one there would be serious social problems.
Persze vannak furcsa pillanatai is. Of course, it also has strange moments. Amikor minden működik, de csak addig, amíg ő ott áll mellette. When everything works, but only while he is standing next to it. Amikor a hiba eltűnik, majd távozása után visszatér. When the fault disappears, then returns after he leaves. Amikor valaki megkérdezi, ezt gyorsan meg lehetne oldani, ugye? When someone asks, this can be solved quickly, right? Ilyenkor fejlődik a humorérzék. At such moments, the sense of humor grows. Szóval, ha a villanyszerelőre gondolsz, ne csak szerszámot láss. So if you think of the electrician, do not see only tools. Lásd benne a humort, a tudást, a türelmet, a rendteremtést, és azt a nevető üzenetet, hogy néha egyetlen jó kapcsolás elég ahhoz, hogy újra fény legyen. See in it humor, knowledge, patience, creating order, and the laughing message that sometimes one good switch is enough for light to return.